140 évvel ezelőtt nyitotta meg Kintaro Hattori órásműhelyét, amelyből a ma világszerte is ismert Seiko lett. A cég csaknem másfél évszázados fennállásának tiszteletére 3 limitált szériás modellt adott ki. Ezek az SPB 207-es, SLA 047-es és az SSC 807-es. Mélyzöld számlapjainak színét a trópusi éghajlatú Iriomate japán sziget zöldelő dzsungelei ihlették. Az SSC 807-es nem más, mint egy Sumo becenévre keresztelt Solar kronográf búváróra, míg a másik kettő az 1968-as 6159-7000 típushoz vezethető vissza. Ez volt az első Seiko búváróra, amelynél monoblock tokot alkalmaztak, hogy elérjék a 300 méteres vízállóságot. Vagyis a tok hátulja elválaszthatatlan részét képezte a toknak. Utódja, az SLA 047-es immár a Prospex család tagja lett. A több mint 1 millió forintos árának megfelelően az óra kézi összeszereléssel készült a Seiko Shizukuishi stúdiójában. Jó kis nyelvtek vallat, nem? Mondjátok utánam! Shizukuishi! Tessék gyakorolni! A 44 mm széles és 15,4 mm vastag tokban egy 8x35-ös Grand Seiko szerkezet hajtja a mutatókat. Ezzel szemben az SPB 207-es típusnál a gyártó modernizálta a klasszikus tok arányait, és 44 mm-ről 42 mm-re csökkentette a szélességét, a magasságát pedig 15,4-ről 12,5 mm-re. A tokfülek távolsága egyébként 48,8 mm lett, szélességük pedig 20 mm. A diasírt bevonatos tok kidolgozása egyébként nagyon jól sikerült, a polírozott és szálcsiszolt részek szépen váltják egymást. Formája miatt jól felfekszik a csuklóra, az én 18 centis csuklómon így néz ki. Ennek a modellnek az ára is alacsonyabb lett, aminek következménye, hogy a monoblock helyett itt egy Tsunami logóval ellátott menetes acélhátlapot kapunk, így a vízállóság is a 300 helyett csak 200 méter. Az óra lelke a Seiko középkategóriás 70 óra járástartalékkal bíró 6R35-ös szerkezete. Továbbá ez az óra bizony nem a Grand Seiko stúdióban készül, és a számlapon lévő indexek sem rakottak, hanem a számlapból vannak kipréselve. Ezekkel a változtatásokkal viszont kevesebb, mint a felét kell fizetnünk, mint amit az SLA 047-esért kérünk. Egészen pontosan 499 000 forintba kerül az óra. Ebből a modellből a limitáció miatt összesen 6000 darabot készített a Seiko, míg az SLA 047-esből csak 3000-et. Az SPB 207-es egyébként nem az első ezzel a tokozással, ugyanis még 2020 végén indult útjára az SPB 187-es kék számlappal, fekete lünettabetéttel, illetve az SPB 185-ös fekete számlappal és acél lünettabetéttel. Az SPB 207 egyik legizgalmasabb része természetesen a zafírüveg alatt található új sötétzöld számla, ami annyira sötét, hogy legtöbbször szinte teljesen fekete. De ha úgy éri a fény, akkor a méregzöld árnyalatain keresztül a smaragdzöld spektrumokig táncol rajta a fény. A másik különlegessége, hogy a másodpercmutató ebben a kiadásban matt aranyszínű lett. Ez egy zseniális húzás volt a Seikótól, hihetetlenül jól néz ki, ahogy a mutató szépen úszik a zöld számlap felett. A mutatók és az indexek is megkapták a Seiko sötétben is világító Lumi Bright festékét. Nagyon jól áll neki a fekete titánkarbid bevonatos acél lünettavetét is. A búvárlünetta szépen klikkel, bár szerintem a világot kicsit jobb érzést tekergetni. A fémcsat szerintem izgalmasabb, esztétikusabb és modernebb hatást kelt, mint az SLA-é. Egész napos viseletre is nagyon kényelmes. A csatzár ebben a kategóriában a már megszokott, kicsit zörgős fajta, a külső rész présel, de a mechanika gépi marással készül. Az órához adott zöld szilikonszíjjal hihetetlenül jól néz ki az óra. Nézzétek csak! Egyébként egyetlen részlet van, amit szerintem jobban átgondolhattak volna, az pedig a korona illesztése a tokhoz. Kicsit úgy néz ki, mintha nem odavaló lenne. Felmerülhet bennünk a kérdés, hogy az új zöld számlapos változat megéri az árát, és azt a plusz 50 000 forintot,
amivel többe kerül a társainál. Nos, ez igen szubjektív dolog. Úgyhogy inkább azt mondanám, hogy ez egy szépen kivitelezett, kényelmes, igazi Seiko búvár DNS-sel rendelkező óra. Bármit is jelentsen ez. És nem utolsó sorban, ha szereted a fekete tónusokat, de néha egy kis izgalomra vágysz, valami olyanra, ami az idő múlásával egyre nehezebben hozzáférhető, értékálló, gyönyörűen kivitelezett mérnöki munka gyümölcse, akkor nem fogsz csalódni. De írjátok be a kommentekbe, hogy nektek hogy tetszik az óra. Ja, és még valami. Elindult az Időpont Instagram oldala is, ahol a bemutatott órákról, és még sok más óráról is olyan fotókat is láthattok, melyeket nem tettem bele a videóba. Például erről az óráról láthatok olyan fotókat, melyben megmutatom nektek, hogy néz ki egy csiszolt zöld rájövő szíjjal. Nagyon tuti. Megtaláljátok a linket a leírásban. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok!